Enkósa Judit vagyok, a város szerelmese, és az az ember, akinek eszébe jutott ez a kitűnő kifejezés, hogy Rádai Mihály emlékprojekt. Amikor a Szabó Ervin könyvtárban elkezdtek azon gondolkodni a hozzáértő szakemberek, hogy jó lenne egy közösségi tudomány akciót indítani, akkor beszélgettünk Kuckó Andrával arról, hogy vajon milyen projektek jöhetnek itt szóba. Amióta Rádai Mihály évekkel ezelőtt elhunyt, én azóta azon dolgozom, hogy az ő emlékét ne hagyjam feledésbe merülni. Olyan sokat tett hozzá az örökségvédelemhez, hogy rendkívül nagy hanyagság és luxus lenne, hogyha hagynánk őt feledésbe merülni. Nekem ez egy régi gondolatom, hogy az a városvédő mozgalom, amelyiket ő a 80-as években szárba szökkentett, nyomokban létezik, de igazából a mai idő volna annak a terepe és az ideje, hogy ezt a mozgalmat kiteljesítsük, vagy másmilyen módon gyakoroljuk, hiszen a mai kornak a lehetőségei azok sokkal jobbak, sokkal számosabbak, mint a 80-as években, amivel az akkori városvédők bírtak. Ez a gondolat, hogy egy közösségi tudományprojekten gondolkodunk, és az, hogy a városvédő mozgalom most legalábbis mély alvásban van, vagy ilyen technológiai válságban van, ez hozta azt az ötletet, hogy a Rádai Mihály emlékére egy ilyen városvédő közösségi projektet indítsunk. Én ezzel foglalkozom most már nagyon sok éve, hogy ezekkel a csodálatos új eszközökkel próbálom házaknak, embereknek a történetét földeríteni, főleg Budapest fókusszal. Amit én megpróbáltam csinálni a rendelkezésre álló időben, az egy példa átadása volt, tehát én is fogtam egy Király utcai házat, amelyik konkrétan az a ház volt, ahol most ülünk, tehát a körúti könyvtárnak is helyet adó Király utca, Teréz körút sarki épület, a Mocsonyi ház. Bemutattam az önkénteseknek azt, hogy erről a házról hogy lehet minél többet megtudni. Ugye ez egy szerencsés épület abból a szempontból, hogy a városvédőknek a hajdani kiadványában, ebben az Adalékok című kötetben konkrétan az van, hogy erről a házról nem tudunk semmit, de valamikor a 19. század végén épült. És hát pontosan tudjuk, hogy 1874-ben épült, és pontosan tudjuk, hogy ki volt az építtetője, mert nekünk már ezek a csodálatos lehetőségeink vannak, amik a eleinknek nem voltak, még a tervei is fönn vannak a Hungarikánán. Tehát ez egy nagyon jó példaház volt, én ezen bemutattam, hogy milyen irányokba érdemes elmenni, és voltak, akik ezt szerencsésen követték, sőt, túl is teljesítették a jó példát. Hát az önkéntesek hihetetlen helyesek voltak, szóval meg vannak is szerencsére. Az engem nagyon-nagyon meghat minden alkalommal, amikor azt látom, hogy idős emberek, akik mondjuk a legtöbbjük talán már nyugdíjas, vagy legalábbis mondjuk a szakmai karrierje vége felé jár, hogy kiteljesednek olyan projektekben, amelyekbenhez talán korábban a puszta érdeklődésen kívül nem volt közük. Elszántan megtanulják, hogy lehet ezeket az adatbázisokat kezelni, és örömüket lelik abban, hogy felfedezéseket tesznek, és utána még tovább is gondolják, tehát hogy akkor rájönnek arra, hogy mondjuk a saját múltjukat is ezen a módon, a saját házuk történetét is lehet keresni, és azt gondolom, hogy ezzel mindenki több lett, és ez egy nagyon pozitív végkifejlete ennek a dolognak. Én mindenkit bíztatnék arra, hogy akár iskolák, akár idős klubok, vagy én nem is tudom, tehát olyan közösségek, akikben van érdeklődés és van kraft, hogy azok egyszerűen álljanak neki akármilyen kis léptékben.